Szeretettel köszöntelek, Gáspár Erika vagyok, és egy teljesen új közösségi oldalt szeretnék most neked bemutatni. Ez az új oldal a SciTalk. Mielőtt belevágnánk, fölteszek egy pár kérdést. Tagja vagy jelenleg bármelyik közösségi oldalnak? Ismersz másokat is, akik tagjai valamelyik közösségi oldalnak? Fizet neked bármelyik közösségi oldal az ismerőseid tevékenységei után? Most bemutatom, mit nyújt neked a SciTalk, miért érdemes közösségünkhöz csatlakozni. A SciTalk oldal a számítógép mellett minden mobil eszközről elérhető. A program felismeri, hogy milyen mobil eszközről léptél be a SciTalkra, és a képernyőt ehhez igazítva a tökéletes megjelenést biztosítja. A SciTalk mobil segítségével egy ingyenes alkalmazás letöltése után ingyen telefonálhatsz barátaiddal, ismerőseiddel, akik a SciTalk tagjai. Legyenek azok a világ bármely pontján. Az oldal segítségével társra találhatsz társkereső csoportunkban. Ingyen kaphatsz pénzügyi tanácsokat szakértőinktől. A játékos kedvű felhasználókat külön játékoldal várja, külön a felnőtteket és külön a gyerekeket. A SciTalk 10 gyerekoldal a leglátványosabb, legérdekesebb játékokat vonultatja fel gyermekeink szórakoztatására. Gyermekeink játék közben kreditpontokat gyűjthetnek, amit el is vásárolhatnak, a gyerekek részére kialakított áruházban, de pontjaikat akár össze is gyűjthetik, és 18 éves korukban nagykorúvá válva euróban kivehetik. A SciTalk Live segítségével élő beszélgetést folytathatsz barátaiddal vagy üzlettársaidmal. Konferenciatermünkben megbeszélhetitek a hétvégi programot, vagy üzleti konferenciákat tarthatok teljesen ingyen. A SciTalk Mall több ezer terméket tálcán kínál felhasználóinak. A termékpalettán megtalálhatók elektronikai berendezések, egészséggel és táplálkozással kapcsolatos termékek, ruházati termékek, kiegészítők és sok egyéb más. A kínálat egyre bővül. Külön kiemelném a SciTalk Deals, amit a kuponvilághoz tudnék hasonlítani. Óriási kedvezménnyel vásárolhatod meg a különböző cégek akciós termékeit és szolgáltatásait. Ha te is kereskedő vagy szolgáltató vagy, te is felajánlhatod termékedet, ami az oldalra felkerülve 200 országban fog megjelenni. Utazási irodánkban helyben tervezheted meg a nyaralásodat, a legjobb ajánlatok között válogatva. És itt a SciTalk Lotto egy újabb lehetőség arra, hogy akár kreditmilliómos legyél. És most egy olyan lehetőséget mutatok be neked, amivel eddig egyetlen egy közösségi portálon sem találkoztál. A SciTalk megjutalmazza azokat, akik meghívják ismerőseiket a portára. Ha az ismerőseid és az ők ismerősei is terméket vagy szolgáltatást vásárolnak, te jutalomban részesülsz, amit kreditek formájában kapsz meg. Ezt a kreditet az online plázában költheted el, de felhasználhatod deals ajánlatok igénybevételére, lottózásra és minden másra az oldalon megjelenő szolgáltatások közül. Kreditjeidet nem kell feltétlenül levásárolnod. Ha te inkább pénzhez szeretnél jutni, összegyűjtött pontjaidat euróra is válthatod.
Ehhez mindössze annyit kell tenned, hogy egy egyszeri összeg befizetésével üzleti partnerünké válsz. Összefoglalva, a SciTalk egy olyan közösségi média platform, amiben a 3 sikerágazat, a hálózati marketing, a közösségi média és az online vásárlás egy felületen jelenik meg. Nincs kötelező vásárlás, nincsenek elvárások. Hívd meg a barátaidat, játszatok, cseteljetek, töltsetek le zenéket, egy szóval érezzétek jól magatokat. Ha pedig használjátok az oldal nyújtotta szolgáltatásokat, azzal akár még pénzt is kereshettek. A regisztráció ingyenes, ezért regisztrálj még ma! Köszönöm, hogy meghallgattál, sok szeretettel várlak közösségünkben. Ha regisztrálni szeretnél, a fenti linken megteheted, http://t7.hu/WAS